2 órát vitorláztunk el? Szeptember 8-a, Kepi Creeken ébredtünk, nagyon finom vacsorát kaptunk, és ez egy igazi kis földi paradicsom, ionizálva mindentől. Bárpult. Ilyen szerény körülmények között élnek az emberek. De szeretetben. És itt egy kutyus. Kepi Creek-iekkel. Kepi gyönyörű. Elköszönünk Kepi Creektől, és megyünk tovább Fatihbe. Meseszerű volt a hely. ...2012. május 5-e van. Elindultunk Kalkán szigetről, Váriskából. Igen aktívak a vacsoránk. Nagyon nagy hanggal vannak. Hát ez a hely most is gyönyörű. Kristálytiszta víz van alattunk. Nyilatkoznál nekem egy icipicit? Nyilatkozni. Kepi Creekbe 2012. május 5-én is ugyanolyan gyönyörű, mint volt eddig. Mikor voltunk itt? 2011. szeptember, akárhanyadikán, az elején. 5-én, 6-án, 7-én, valahogy így. Sajnos rengeteg motoros van itt, amit mi nem szeretünk. Tavaly sokkal több vitorlás volt, lehet, hogy még nincs itt a szezon. De egy nagyon jó helyen ülünk. Nagyon jó, egy ilyen külön teraszon ülünk. És ott van a Duck nevezetű robogónk is. 2012. május 6-a. Kepi Creeken ébredtünk. Mesélj, hogy vagy? Jó, köszönöm. Gyönyörű helyen vagyunk, mesés helyen. Senki nem sért sehová. És teltházban. És teltházban bizony. És kézzel. Gyönyörű látkép, meg a kilátás, nem változott semmit.
idén ugyanolyan gyönyörű, mint tavaly. Ott a kacsa valahol, majd mindjárt megpróbálunk rá közelíteni. Her şeyinle bana karşı koysan da gözlerin saklamaz bu sevdamızı. Korkularımla senden kaçsam da o simsiyah gecede kalsam da biz hayatta durdukça yaşarız tenде buluşmayı kavuşmayı. Korkularımla senden kaçsam da o simsiyah gecede kalsam da biz hayatta Gyönyörű napunk van, napsütés, megjött a szelecske.